Élt valahol távoli napkeleten egy csodálatos madár. Fényesebb volt, mint a nap, ragyogó a szivárványnál. Szervű, mint a lediszett drágakő, mert az ember örök vágyából született. Apja a szabadság volt, anyja a boldogság. Amerre a tűzmadár szállt, felszakadoztak az álomnehéz felhők. Kisütött a nap, szivárvány tündökölt az égen. A szenvedők kínja megenyhült, az elnyomottak kiegyenesítették gerincüket. A megfáradtak új erőre kaptak. A nincstelenek keze ökörbe szállt. Szállt a madár, szállt. Minden ember csak beszélt. Mi valánk a legelső, kik tenni mertünk a honért. Mi emeltük föl először a cselekvés zászlaját, mi riasztunk föl először nagyálmából a hazát. A földet, mely kopósó volt, és benne egy nemzet a halott. Megillettük, és 14 millió szív feldobott. Egy szóvá, s egy érzelemmé olvadt össze a haza, az érzelem lelkesülés, a szó szabadsággal. Ó, ez ritka szép látvány volt, s majd ha védül a világ, elmondják ezt akkor az unokáknak, nagyobbák. ...1848 tavaszán forradalmak törtek ki Európa nagyvárosaiban. A zsarnokaik ellen fellázadt nemzetek szabadságot, polgári átalakulást, függetlenséget és nemzeti önállóságot követeltek. A reformkor bódulatából ébredő Magyarországot 1848. márciusában érte el a párizsi forradalom híre. Kossuth március 15-én népes küldöttség élén Pozsonyból Bécsbe utazott, hogy felelős magyar minisztérium felállítását és alkotmányt követeljen az uralkodótól. Ó, szabadság! Hadd nézzünk szemedbe! Oly sokáig vártunk rád epedve. Annyi éjjel által, mint kísértett bolygott lelkünk a világban érted. Ó, tekints ránk fönséges szabadság! Vess ránk egy értető pillantást, hogy erőnk, mely fogy az örömlásztól, szaporodjék szemed sugarától. Te vagy a mi törvényes királyunk. Trónusodnál ünnepelve állunk. Körülötted millió s millió fákja, meggyújt szíveink lobogó lángja. A pesti forradalom kiinduló pontja a Pilvax kávéház volt. A márciusi ifjak vezetésével innen seregeltek az egyetemi hallgatók a délelőtti tüntetésre. Petőfi elszavalta a nemzeti dalt,
Jókai a 12 pontból álló kiáltványt olvasta fel. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság, egyetértés! Kívánjuk a sajtó szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereg. Közös teherviselés. Újbéri viszonyok megszüntetése. Esküdtszék képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra. A magyar katonákat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. Unió. Szabadság! Egyenlőség! Testvériség! Talpra magyar! Híja haza! Itt az idő. Most vagy soha? Rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés. Válasz! A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, akik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem juthatnak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnan vitang ember, ki most ha kell, halni nem mer. Kinek drágább mondj élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kart. És mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mint rákednek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Egy héttel ezelőtt március 15-e óta. Egy hete az apró várakozásban. Mi lesz most? Elfogadja a király az alkotmányt. Mentesíteni fogja a Parányország gyűlése 12 pontot. Amíg csak karpuskaport kapható a városban, azt mind felvásároltuk. Magunk fegyverbe öltöztünk. Jó látni a díszes férfi sereget a fegyverzetben. Nemzeti színű tollak halak mellett, nemzeti színű kokárdal mellettjem. A forradalmi vívmányok megsemmisítésére való törekvésben azonban nem volt hiány. A Habsburg hatalom először a birodalom politikai támadását kezdte meg, és Jellasics vezetésével előkészületeket tett a nemzeti kormányzat ellen. Szükség volt az önvédelemre, a forradalom ellenes támadás kivédésére. Uraim! Minden a szószékre lépek, hogy önöket felhívjam, mentsük meg a hazát! De percek írtózatos ünnepélyessége szorongatja kedvemet. Ha mi vagyunk a nemzet miniszterei, holnap mások lehetnek. A minisztérium változhat, de neked maradnod kell, ó hazám! Ünnepélyesen kinyilatkoztatom, hogy adja meg a képviselőház a 200 000 főnyi katonát és az ehhez szükséges pénzerő előteremtését. Megadjuk! Önök úgy szavaztak, mint egy férfiú és egy leborulok a nemzet nagysága előtt.
Nemrég jöjjön, s több század éve. Atyára nép volt, nevelőd a víz. Vészkarja a legjobb baráti kéz. Véres fallos fű álmait felett, de egy nemzet, ki őrzi életedet. Szónok, kitől zsarnok vélet vagy. Rákóczi égből kitört lelke vagy. Hullám, mint vértenger felvetett, hogy elmenést, vagy mint felvételek. Mi a szabadság? Isten széteget. S lelkedet kinyílt égre gyermeket. Börtönben láttad első sugarát. Raktásul ott találtad a hazát. S e két rabtestvér szenvedése nagy. Sok százados fájdalmak ajta vagy. Szellő, patak, villám, tenger, vihar. Ott sír a lélek, sír rá a magyar. Beszélj! Beszélj! E nemzet téged ért. Add életet, vért minden hangodért. Előre új Washington. Ez neved. Vidd a szabad világba nemzetet. Kezedben van minden nép zászlaja. Utánad megy, mint árnya a haza. A haza veszélyben van. Fegyverben minden honpolgár. Az egész nemzet fel nem kér magát, utolsó csepp vérig védeni, hiába volt minden egyik erőlködés, el fog veszni hazánk, elvész nemzetünk. Ezért az egész hadsereggel egyszerre óriási. Így bizonyos a győzelem, de csak így. És ezért általános népfelkelést rendelünk és parancsolunk, a szabadságért Isten és a haza nevében. Polgárokból, parasztokból alakult csapatok állták a sarat. A biztató győzelmek varázslója Bemako volt. Mi ne győznénk, hisz Bema vezérünk, a szabadság régi bajnoka. Bosszúálló fénnyel jár előttünk, osztrolánk a véres csillaga. Ott megy ő, az őszvezér, szakálla, mint egy fehér zászló lengedez. Kivív a diadal utáni békességet a jelképehez. Mi ne győznénk, hisz Bema vezérünk, a szabadság régi bajnoka. Bosszúálló fénnyel jár előttünk, osztrolánk a véres csillaga.
és a szörnyűség mindegyre nő. Talán az ég megesküvék, hogy a magyar himn kiírtja. Minden tanunkról vérezzük. Hogy Isten, villog ellenünk a félvilágnak kardja. Egy szálig elveszünk kemény? Vagy fog maradni valaki? Leírni e vad, fekete időket a világon? És ha lesz ember, ki megmaradni? El tudja egyáltalán dolgokat beszélni, mint valának? A katonai erőviszonyok kedvezőtlenek voltak a magyarok számára. 1849. július 31-én a cári csapat ellentámadásba lendült, és széttépte a pókháló vékonyságú honvéd harcvonalat, megkezdődött a menekülés. Az 1848-as forradalmak utolsó lámpafényét is kioltották. Úgy elmenek rózsába Valamikor szép tüzes napok voltak, most enyhe és derűs fénnyel ragyognak. Ilyen nap volt az, melynek fordulója ibolyáit ma szívünkbe szórja. Ó, akkor, egykor, ifjú Jókai és lángoló Petőfi szava zengett, kokárda lengett és zászló lobogott. A költő kérdett, és felelt a nemzet. Ma nem tört el bilincses börtönajtót lelkes tömeg, de munkadal a harsog. Szépség, igazság lassan megy előre. Egy szebb, igazabb, boldogabb jövőbe.